Na, szevasztok, Haligali! Újra itt. Folytatom a kártyanaptár sorozatot. Immáron harmadik rész. És akkor kezdjünk is bele. Van itt egy érdekes, ez ilyen valamilyen tartós naptár. De nem sima naptár. Nincs reklámos. Aztán van itt nekünk Vasker, Vas megyében, 25 éve, 75-ből. Ugye ne felejtsük el, hogy legutóbb 63-as volt a legrégebbi naptár. Hát, ha találok még régebbit benne. Egy kis fonalreklám. Aztán, hogy pincétapadlás, egy komplett műszaki rajzot kapunk. Többet géppel, mint erővel. Építőipari gépesítő vállalat, Budapest. Nem kemény. Na, ez megint valami régi cucc lesz. Van itt mozdony, utasok, iparcikk, minden is egyben. És 64-ből vagyunk. Ez meg egy old school fotó. Naptárral. Barany megyei fürdővállalat. Ugye mindenki megkívánta a Baranyi megyei fürdést. Hát ez valami kemping lehet. 74-ből. Fordítsa le, aki tudja. Csomagolóanyagos. Lehet, hogy ilyen volt múltkor. Emlékeznék ilyenre. Ez a logós is biztos, hogy volt. Na, ilyen még nem volt. Ez valami buffet bistró. Mondjuk. Egy szép mosolyú hölgy. Virággal, csendélet. Centrum. Hunnia hibrid pipikék. 500. Kici 500. Oha. Szöknek a cuccok. És sültestál. Fogyasztási szövetkezet. Ó, ez a kalap, ez nagyon vaszett. Óra és ékszer. OTP-sünk volt már. Úristen, ez mi? Ez kereste. Textilipari. Kicsit megvan viseltesedve. Ez a kártyanaptár 73-ból. Casco. Akkor igen fantasztikus gépjárművével. 73. Állami biztosító, mivel más nem volt. Üvegipari és porceláni reklám 70-ből. Megint Hunnia hibrid. Apró pénzért. Ledérhölgy is volt már Sigmától. Hopp, itt ezt megcakozta valaki. Ön sem menjen városba is volt már. Aztán van itt nekünk egy szovjetuniós naptárunk. Sőt, ezen még mérce is van.
Annyira multifunkcionálisak ezek a naptárak, hogy hihetetlen. Ez nem naptár, csak valami matrica. Fabulissimo volt más változatban. Vajon ennek is szar a centeringje? Nem, ennek nagyon jó. Aztán van itt cséb. A csép csábereje. Jó étvágyat kíván. 69-ből Benkő Laci bácsi, vagy valaki más. Hunja hibridünk. Szerezzen örömöt. Ajándékozzon. Szórakoztatás tanít. Ez az egész kinézet a gazdálkodj okosan első változatára emlékeztet, ott voltak ilyen beszerezhető tárgyak. Aki még tudja, milyen volt a gazdálkodj okosan, jelentkezz fénymunkásnak. Kaszkó minden autóhoz jó. A nyugati autó nagyon száguld össze és törik gyorsan. Na, ez szintén egy külföldi darab. Uniflow. 69. És még egy Esso reklám is van rajta. Ezek itt a Navik, amint Spéter Erzsébetnek költöznek. 74-ből. Kopturiszt volt már. Ilyen kultúra. Olvassunk sokat. Tehát, hogyha most ez így letakarnám, így, ez tudja valami ilyen túraajánló, vagy utazós lenne, és szövetkezeti. Nagy a ruház. Itt a pénzes vonós elszív egy jointot, és takarékoskodásra biztat bennünket 70-ből. Na, ez itt egy porszívó, és kövezzetek meg, inkább ne kövezzetek meg, rosszul tudom, de ez van ilyen rakétaporszívó jellegű kinézetű cucc. A hajdúsági iparművek, valami hasonló porszívó, mint nekünk is volt réges-régen. Volt valamilyen szlogán, hogy ne verje ki, ne rázza ki? Rikával szívassa ki, vagy valami ilyesmi. Elég kétértelmű cucc mi. Na, Kinizsi sör és szittyók és társaik. Kőbányai sörgyár. Itt is egy nagyon brutális porszívó. Hölgy örül, hogy neki nem kell használnia, hozzá se próbál érni. Az egészség otthon kezdődik. Ez mi? Mi az ott, amit a tányérba tesznek?
Ne tudjuk meg. Papír zsebkendő. Eldobható. Korra jellemző. Lehetett még szemetelni. Gyűjtsön bélyeget. Egy újabb hölgy rózsával. Te. Király. És a király. És megint a király 75-ből. Dohányértékesítő. Még egy centrumáruház. Kincskereső Kisködmön. Style-ban. Ez pedig egy régi városkép. A Kőbányai sörgyártól. Ezt a mindenit. Ez a munkavédelem, ez nagyon kemény. Ez a munkavédelem bigyóval a fején. A friss család támaszkodhat az OTP-re. Egy OTP régi 2 forintosokkal 69-ből. Kis virág. Vetőnök. Értékesítőtöktől. Aztán 69-ből egy fordigatós német nyelvű naptár. Talán ilyen hölgyünk is volt már 69-ből, ha jól emlékszem. Meg egy kis bor. Művelt nép. Két forintos Petike nagyon számol. Van 9-ből. Van 9 mokép. Tiszta üzemmel. Nem kemény. Tehát ezekre a régi gyárakra minden volt jellemző, csak a tiszta üzem nem. Arra néz, hogy olyan füstök ömlöttek ki a gyárkéményekből, hogy az valami iszonyat. Itt még ilyen díjtáblázatot is találunk, hogy mi ez. Kis festék, nem, vagy olaj? Olaj. Ez de kemény. A propaganda is megvolt.
Ez egy sötét színen, sötét betű. Kellő fény hiányában néha alig olvasható. Csemege. Na, itt az új nyerőnk. Van-e még visszább az időben vajon? Hogy föltörni ezt a dobozokat. Szintén 62. Megint túlt a háttér. Dutker. Valaki elhagyta a gyerekét. 2007. Na, ez meg egy egész friss. Ezt nem is néztem, hogy mi volt a legfrissebb. Lehet, hogy ez a 2007-es volt eddig a legújabb. Tegyük ki, legyen. Akkor egyből le is cseréljük a 2008-ra. Így. Aztán nekünk kis kerámia edényünk 2007-ből. Meg egy Eurojackpotos. Na ez 19, ez masszívan. Ezek szerint még 2019-ben is ott a kártyanaptár, egy kis márka. De szerettem a régi márkát. Jó cucc is volt az. Egy régi Kecskemét. Még az országgyűlési képviselőjeltek meg is volt kártyanaptára. És itt egy tényleg kártyakinézetű kártyanaptár. Sonic Market. Ből még egy. ...2004-es kártyanaptár. Hopp, ez így. Kecskeméti főtér behavazva. És Polar Studio reklám. Gastroyal. Belefutottunk az újabb. Aztán egy kecskeméti híres műsor, a Csiperó. Aki nem tudja mi, az keressen rá. Ifjúsági programok töménytelen mennyiségben, külföldről. Importál gyerekek hozzá. Molnárfa és építőanyagkereskedés. Egy újabb kalapos hölgy, ajándékkal, virággal. Egy sokat mondó szobarészlet. Parfümreklám.
Itt minden is van. Egy kis India, egy kis nyugat. Meg egy kis pálinka. És szerencsejáték. Minden mennyiségben. 2009-ből még egy. Újra a régi a postapalota. Ez 2010-ben volt, azóta már nem annyira új. Igen, volt. Fornetti pékségek tömkelege. OTP fordigatós. Erről nem is vesztegetünk sok időt, mert a szöveget nem szeretjük annyira, de ebből rettentő sok van. Ha valaki szeretne magának ilyet, szóljon. 95-ből OTP Junior kártya mintájú kártya naptár. Szintén lakástextil. Medident Kft. Orvosi segédeszközbolt. Bútor 2006. Metro áruház. 15-ös potika. Ékszerészet. Antikvárium. Gastroyal volt. Csibrik volt. Úgy látom, hogy szintén valami német. És nem. Étkészlet, amfóra. Még egy. A lakástextilek. Nagy a cirkusz. Minimál dizájnos. Dutker. Lapos hölgy volt. Kern antikvárium volt. Kis mozgáskultúra 11-ből, és még 10-ből is. Volt egy kedvenc naptáram a régi gyűjteményemből. Az egy filmnek volt a reklámja végül is.
Sárkányölő című film, és itt nagyon szép kártyanaptár volt. Látszott rajta a sárkány, az adott hős, aki ott küzd vele. A felülete is ilyen hát nem is dombornyomott volt, de jól nézett ki meg tapintásra is. És itt meg, hogyha jól megnézitek, ez Sebestyén Balázs és Stahl Judit. Ez volt. Még egy Dutker. Ki a reklám? Itt letakarjuk. Ahányház, annyi csob. Banás. Na, ez itt nem reklám, vagy nem naptár, hanem reklámanyag. És Hungária. Még egy kis Dutker. Hollóházi reklám. Laposan megtekintsük a szereplőket. Egy csendélet 19-ből. Még egy tüzép. Ó, ez egy erdei csárda, elég viseltes, és ez is kártya, viszont ez, na hát ez nem standard méret, de legalább el van szakadva. Cserébe kis italreklám még a végére. Az utolsó lapok jönnek. Ez már volt. Nagykörösi konzerv. Kalaptól a cipőig, az előző felvonásban ez is volt, és mára ez az utolsó lapunk, 67-ből. Köszönöm a figyelmet. Lesz még egy adag. Remélem élvezitek. Sziasztok!